Szia, üdvözöllek, Kollár Ágnes vagyok, megoldásközpontú coach és stílus tréner. Ma arról fogunk beszélni, miért is fontos a tudatos vásárlás. És mindez hogyan segíthet abban, hogy minden reggel gyorsan és könnyedén összeállíts egy tökéletes kollekciót magadon. Hányszor volt már olyan, hogy megvettél egy csomó ruhát, és soha nem vetted fel? Vagy hogy tele a szekrényed, de mégis úgy érzed, hogy egy göncöd sincs. Nos, ennek vége. Ha tudatos vásárlóvá válsz, időt, pénzt és energiát spórolsz, stresszmentesen tudod kialakítani a kapszulagardróbodat, és nő az önbizalmad. Vásárlás előtt mindig nézd meg, hogy legalább 5 másik ruhadarabbal tudod-e kombinálni az új darabot. Nem egyszer, hanem sokszor, imádásig. Törekedj arra, hogy csak azok a ruhadarabok kerüljenek a szekrényedbe, amelyek 4 évszakon keresztül hordhatók, egymással jól kombinálhatók, a ruhád szabásvonala tökéletesen illeszkedik a testalkatodhoz. Minőségi anyagból készültek, nagyon sokáig szolgálnak téged, és az érintésük pedig kellemes. Árérték arányban megéri őket megvenni. Nem csak újabb holmik, hanem a darabok, amelyekhez nap mint nap szerelemmel nyúlsz. Ez az első lépés ahhoz, hogy minden reggel magabiztosan öltöz fel, és stílusosan indulj útnak, kapkodás és felesleges stressz nélkül. Ha szeretnél belemerülni a tudatos vásárlás és az önazonos öltözködés világába, vegyél részt a stílus és önbizalom programomon. Ez egy 4 alkalmas coaching stylist program nőiességről, önismeretről, önbizalomról, arról, hogy hogyan legyél magabiztos a bőrödben, a kapszulagardróboddal. A módszerem egyszerre dolgozik a külső és a belső énképed megismerésével, hogy azzá a stílusos és önazonos nővé válj, aki mindig is ott élt benned. Ági kihozta belőlem azt a nőt, akit nem mindig látok. A plusz súly miatt ragaszkodtam ahhoz, hogy csak bizonyos azonok állnak jól nekem. De ő megmutatta, hogy sokkal több lehetőségem van. Ha szeretnéd fontosnak, egyedinek, szépnek és különlegesnek érezni magad, akkor Áginál a helyed. Nézd meg a részleteket a linken. Bízom benne, hogy veled is találkozhatok a személyes programomba. Addig is nagyon ölellek.